Na srácok, sziasztok, szeretettel üdvözlök mindenkit a legújabb OSMS videómban. Megint ellenetek fogok játszani, és kíváncsi leszek, hogy sikerül-e mérkőzéseket nyerni. Gondolom fel tudod, hogy egy picit hülyén beszélek, tehát elnézést szeretnék kérni, viszont nő itt hátad a bölcsesség, fogom és most alig bírok beszélni. De azért megpróbálom, hát ha összejön. Szóval nézzük is meg, ki ellen játszunk, Milánka ellen játszunk, aki a Swansea City csapatát irányítja. 19-dik, mi pedig 11-ek vagyunk, hát nézzük meg. Én azt mondom, hogy ezt a mérkőzést be kéne húzni, de ez majd kiderül, tehát el is kezdjük. És persze sok sikert neked is, Milánka. Aguero lő. Nézzük meg, Aguero beakasztja-e. Akaszt be Aguero, mármint a labdát kapuba, be is akasztotta. 1-0 a 14. minutumban, nagyon király kezdés. Már csak beszélni kéne megtanulni. Gündogan fog lőni. Nézzük meg a német. Mi a fasz? 23. percben már 2-0-ra vezetünk. Na most Milánka lő, beakad-e? Nem akad be. Na hát gyerekek, itt is van az első félidő vége, hál' Istennek 2-0-ás sikerrel tudunk levonulni a gyepről, ezt meg kéne tartani, szóval ugorjunk is bele a második félidőbe. Na most ő veszélyeztet, nézzük meg, 2-1. Van még 20 perce kiegyenlíteni, és ezt nem kéne hagynunk. Szóval az első meccsünket 2-1-re sikerült lehozni Milánka ellen, jól játszott, meg kell hagyni, szóval egy szoros mérkőzés volt szerintem. Nézzük meg a PSV-vel, milyen mérkőzést játszunk. Adi Dávid ellen játszok, aki az Alkmaar együttesét vezeti, és ők a másodikak a bajnokságban, mi pedig a 9-ek, tehát nincsen túl sok esélyünk. Hát gyerekek, én azt mondom, hogy ezt a mérkőzést egy döntetlenre lehozzuk, akkor már boldog leszek. És megint ő lő. Mi a fasz? 5. percbe gól. Jézusom. Ez itt kivégzés lesz. Azért kapja rendesen a sárga lapokat a srác. Na nézzük, sikerül-e egyenlíteni a 17. percbe, akadjon az be. Nem, elkerül a kaput sajnos. Na most Trippier fog lőni, aki, hogyha jól tudom, egy jobb hátvéd. És a jobb hátvéd szerez gólt. Kurva jó csapata van Dávidnak, szóval gratulálok neked, tényleg jobb a csapatod, mint az enyém, be kell, hogy valljam. Jobb a taktikád is, tehát ezt a meccset szerintem megérdemelten fogod megnyerni. De még azért várjuk ki a végét. Szóval az első félidőben 2-0-ra vezett az ellenfelünk, hát nézzük meg, hogy a második félidőben tudunk-e egy picit csiszolni az eredményen. Már megint ő veszélyeztet, ez hihetetlen. Túl jó a csapata. És igen, itt van a kegyelem döfés. 3-0, hát innen már nem tudunk feltápászkodni az a helyzet. Aboubakar ollózni akar, kapok-e ollógolt? Kapok. Hú, gyerekek, ég a pofám. Ezt nagyon megnyerte Dávid. 5-0. Na, mi lövünk? Csoda van. És az se gól. Legalább volt egy lövésünk, tehát már fejlődünk. Na, Spori, fújjad le. Na, végre lefújta. Hát 5-0-ra kikaptunk. Gratulálok neked, kurva jó csapatod van, el kell, hogy ismerjem. Viszont nézzük meg, hogy a Juventusszal milyen mérkőzést tudtunk játszani, méghozzá ki ellen. 26. forduló, Torino és Alex Hun ellen játszunk. Hát sok szerencsét, Alex győzzön a jobbik, nézzük meg, hogy ki a jobbik. Ajaj, ne. Elég csúnyán szopok. 17. percben 1-0 oda. Hihetetlen, megint nincsen helyzetem egyszerűen, tehát megint csak ő veszélyeztet, és így nincs esélyem se. Hát gyerekek, itt van az első félidő végé, és eddig 1-0-ra vezet Alex, hát nézzük meg, mi lesz a második félidőbe. Bízok benne, hogy egy döntetlent ki tudunk hozni ebből a meccsből. Aztán lehet, hogy nagyon csúnyán be fogok égni. Már megint ő. De kimarad. Megint Belotti. Ezt a Belotti gyereket esküszöm megveszem, mert ez életveszélyes. Na, mi támadunk, Jézusom? Mandzsukic passzolt, beakad-e? Akadjon be. Hál' Istennek beakadt. 1-1 az állás. Az 58. percben Bentancur szerzi a gólunkat. Na, Mandzsukic, láb előtt a zsuga. Mandzsukic. Neked kéne befejezned, Mandzsukic. Na és úgy tűnik, hogy ez marad 1-1. Bizonyám. Hát ezt le tudtuk hozni egy döntetlenre, és elégedett vagyok, hiszen egy nehéz mérkőzés volt, és Alexnak is erős csapata volt. Na és nézzük is meg, hogy a Real Madriddal ki ellen játszunk. 8 Tromos a usernek a neve, és az Alavés csapatát irányítja. Bízok benne, hogy ezt a mérkőzést be tudjuk húzni, de nézzük meg, hogy igazam lesz-e.
Na, Kovácsics, nézzük meg, be tudod-e fejelni. Kovácsics, kell az aranyfejed. Most még nem jön össze. Na, Toni Kroos óriási paszt adott, Jorente előtt a zsuga. Nézzük meg, meginogja a lába a srácnak. Nem inog meg, betalált a kapuba. 17. percben 1-0 ide. Na, Ronaldo. Ronaldo csak belövi. Hogyha Ronaldo hibázik, akkor szomorú leszek. Na, ezért, erről van szó, ezért kell a csapatba Ronaldo. 2-0 a 25. minutumba. Na hát az első fél időt egy magabiztos 2-0-ás előnnyel sikerült lezárnunk, amit meg kéne tartani a második fél időben is. Hát bízok benne, hogy meg is tartjuk, vagy növelni fogjuk a góljainknak a számát. Tartsatok velem! Büntető! Büntetőt harcoltunk ki. Kovácsics a zsuga mögött, nézzük meg. Be kell lőni. Nem már, hogy a büntetőket kiadjuk, ezek a nehezebb helyzeteket belőjük. Fuck logic. Utolsó pár percben vagyunk, innen már ezt be kell húzni, tehát innen már nem szabad kikapni. Itt is van a hármas sípszó, 2-0-ra sikerült megnyerni ezt a mérkőzést. Nagyon kíváncsian várom a következő fordulókat, és remélem, hogy ti is élvezitek ezt a bajnokságot. Hogyha igen, akkor egy lájkkal jelzétek felém. A következő videóban találkozunk, én Dazis voltam. Csá-csá!